No, üdvözlet mindenkinek. Remélem, hogy van hangja a játéknak. Vagy nincs még? Ajjaj. Öm, Valamiért nincs hangja a játéknak. Ez lehet, hogy kicsit probléma. Egyébként nehezen is akart elindulni. Aggódtam is miatta, hogy valami probléma van vele. Na, talán most. Nem. Jaj, de jó, amikor ilyenek történnek. Mindig örömmel tölti el a lelkemet. Na, lássuk csak. Sound. Ez pedig ezek elvileg vannak állítva. Módosítok rajta valamit. Semmi. Hát akkor újraindulunk. Legalábbis a játékot tekintve. Na jól van. Addig üdvözlök mindenkit, aki itt van. Meg azt is, aki nincsen. Volt nézők. Ezen a szép napnyugtán. Egyébként pont 18 órakor megy le a nap. Legalábbis a telefonom szerint. Igazából még milyen szürkölet van odakint. Úgyhogy érdekes időzítés. Amint a nap lemegy, én meg följövök. Ez nem lehet véletlen. Na, van már hangunk, játék? Nekem nem úgy tűnik. Jó, hát akkor rögtön egy kis troubleshootinggal kezdünk. Másnak van-e hangja, az a kérdés. Valamit el kéne indítsak, hogy megnézzem, van-e hangja. Jó, és ennek sincs hangja, ahogy nézem. Ez nagyon jó, hogy ez egy olyan probléma lesz, ami az a gépet újra kell indítsam. Annak nagyon fogok örülni. Lássuk csak, mire van beállítva a recording device. Ó, hát persze, hogy nem erre kellene, hogy beállítva legyen. Nyilvánvalóan a Windowsnál megint gondolta magától, és elállította nekem. Jó, a mikrofon az jó. Na. Elvileg most már jó lesz. Igen, most már jó lesz. Na. Fú, hát ha most ez nem egy családbarát stream akar lenne, akkor most mondanék cifrákat a Windowsra, de hagyjuk. Na, kezdjük is akkor ott, ahol abba hagytuk. Ugye egy estére voltunk hivatalosak, honnan szedek ilyen szavakat, Viktorral, és találkoztunk egy rivális Thaumaturge-el, aki szintén ugyanarra a szarutorra vadászik, mint amire mi is. És igen, meg kell találni azt az embert, akinek ugye a hibájához kötődik a szarutor.
És el kell mennünk Svetlanának az apartmentjébe. Jó. Akkor azt ki is jelölöm. Ó, itt egy ajtó. Nem is vettem eddig észre. Jó, ide kiment addig ő, aha. Az erkélyre. Hát akkor beszéljünk vele. I was looking for you. Do you smoke, Mr. Shulsky? I've quit. In light of our approaching conversation, why don't we dispense with the pleasantries? Call me Svetlana. Viktor. Ask. Na, kérdezhetünk is tőle rögtön, lássuk csak. Megégett jegyzet. Megemlítsük ugye az affériát a faterral. Vagy utazótáska. Fú, nem tudom, ezekkel mindegyikkel végigmehetek, vagy egyet kérdezhetek csak tőle. Gondolom végigmehetek rajtuk. De akkor kezdjük a levéllel. The burned note. Who sent it? I only sensed underhanded kindness. Da, the Ochrana. I don't know which one of them exactly, if that's what you're asking. I've worked hard at it. The Ochrana? It stands for Отделение по охранению общественной безопасности и порядка. In other words, the secret police. I know what they are. I'd like to know what they want. Knowledge. The Tsar's eyes and ears must be on guard. They infiltrate not only the city, but most importantly, the court. De lényeg a lényeg, hogy magyarán a titkos rendőrség küldte ezt a levelet. When did you receive this note? A few weeks ago, back before your father. I see. És még azelőtt kapta, hogy a fater meghalt volna. Hát akkor beszéljünk a faterról. You two had an affair. Two grown-up, lonely people found momentary comfort in each other's arms. But romance wasn't behind that relationship. It was just that we were both looking in the same direction. Tehát annyira azért nem kötöttek egymáshoz. What do you mean by looking in the same direction? That large travel chest. You changed your mind. About whether or not to pack. Right then I wanted to escape badly, but that would have had its own consequences. In this game of false appearances, I'm the best. I still don't know how this lovely note ended up in your hands. But in addition, I found a lovely strings of pearls, and on it, your feelings of guilt. Your power is terrifying. Do you know that? Nem nagyon akarja titkait könnyen kiadni. Tsarina Alexandra gave you those pearls. You two are close. I am her confidant. I could call her my friend. I see how much she devotes to her family and the nation. Yet something has changed. Your feelings of guilt, do they have something to do with Tsarina Alexandra? With the whole empire, Ruski mir im podawaj. We, the establishment, perceive the need for change. We want reform. The Colossus is already teetering, but if it falls... La guillotine, mon chéri. But I want to live, Victor. Ideally, closer to the west. Aha. Tehát jól értem, akkor ő nyugat felé akarna inkább húzni, és nem szívleli a jelenlegi helyzetet, ami Oroszországba megy. Mármint a játék idejében. És mi szerepe volt ebbe a faternak? Where was my father in all this?
Willingly or otherwise, he was part of the establishment that wanted change and could see revolution before it arrived. The Ochrana knew about you, hence the note. They must have noticed something. Isn't it time you told me why you really came to my soirée? Do you think the Ochrana killed my father? Your father was crushed by a building. I don't think that's how the Ochrana works. Perhaps you're right. De nem valószínűleg titkos rendőrség ölte volna meg a fatert, mert ők nem ilyen körülményesen oldották volna meg, hogy rádöntenek egy épületet. What do you intend to do now? Nothing. The soirées will continue. Society has come to expect it. Everything will stay the same. I myself shall manage. Na jó, akkor kérdezzük a könyvről. I hoped you might know something about the Black Grimoire. My father left it to me in his will, but the grimoire has gone missing. No. And the collapsed building? Have you been there? There's nothing there. Igen, ott My már dear voltam. boy, I know nothing about Stanisław's book. I'm sorry, but I can't help you there. But I will not let you leave empty-handed. I strongly believe that there's one place you ought to visit. Na, What you find there belongs to you. van egy tippje, hogy hova Thank you. mehetnék. Megtalálni valamit, ami thank hozzám you for tartozik. listening. És észrevettétek azt a kis, mint hogyha ilyen piros fonál lengerezett volna ugye a fejem mellett, az valami szarutónak a befolyása volt szerintem. Valószínűleg lesznek, de lehet, hogy tévedek még. Jó. Na most még mindig egyébként két felé állkozik a dolog. Nézzük meg, melyik merre visz. Az erre elfelé. Az is. Jó, akkor megyünk erre. De itt már voltam egyszer, nem? Ó. De itt még nem voltam szerintem, hogy ezt nem vizsgáltam meg. Levelek. És most ez milyen jó, hogy ez nálam van? Érdekes. Na jó, menjünk vissza. Aha. Ott van a szarutor. Veles. Don't run away. Splendid ladies, distinguished gentlemen, the hour is at hand. With lights dimmed and the curtains drawn, the souls of the dead slowly gather among us. On their command, I will give the chosen among you a tarot card as your invitation to the table. For you, sir? Valami látványosságot akar rendezni itt a bűvész. Kaptunk egy tarókártyát. A 0. lap a bolond. Na, szép. És eléggé ellenséges érzések jönnek belőle. Vizsgálj meg a kártyát, rakjam el a kártyát. Vizsgáljuk meg, ha már nálam van. Fool. Our dear madame is fooling around and thinks you can scare me off. I'm done wasting time on this. Let us gather in secret ritual. Let's not keep the souls waiting too long. Let us also make every effort together not to spoil their visit.
valamire nagyon készül. Ablakokat elsötítették, a gyertyákat ugye eloltják, hogy hát így kisebbre veszik a fényüket, ennek így van értelme. Még mindig meg kell találnom azt, aki a hibát hordozza. Kristálytükör. Tükröm, mondd meg nékem. Na nézzük. Ezt mindenki mondják magyarul, ez az estire, ez az, amiben a cigarettát szokták így beletunkolni. Hamutálca, na igen. Nem tudjuk, hogy ki ez a nyom, viszont itt is a Szófiáról van szó. Hogy az, aki a többek közt megszökött ugye otthonról, hogy eljöhessen ugye erre a rendezvényre. Elég gyanús egyébként, hogy ő lesz az, akit keresünk. Vagy ez az ismeretlen nyom, akit nem tudunk még, hogy ki. Hát mert ismeretlen. Vagy ezek ugye olyan személyek, akik valamilyen szinten interaktáltak Szófiával itt a eseményen. Már voltam, szerintem itt nem találok már több nyomot, ugye? Nem, visszavisz. Jó. Akkor itt lesz még valahol. Esetleg erre felé. Hát nem nagyon találok több nyomot. Az igazság. Lehet, hogy nem tárgyat kellene keresni? Próbálj meg beszélni emberekkel. Hopp, ott a Szófia. Mr. Shulsky, El mellette. may I have a word? How can I help? És My beszélni is friends akar and I velem. are just playing Truth Order, and now it's my turn. Won't you dazzle me with your powers? Minek is hívják ezt magyarul, ez a Truth Order. Tudjátok, ez a játék, amikor ugye azt játsszák, hogy aki a rövidebbet húzza, annak vagy el kell mondania valamit, vagy tennie kell valamit, amit a gyártás mond neki. Fú, nem tudom, minek hívják magyarul. Elmondjuk, hogy alapján nem szereti a Thaumaturge-eket? Szerintem egyébként nem az csak az alapja véleményére, ha már ugye kiszökött, de hát valami érdekeset mond erre. Your father would not be thrilled about you playing games with the Thaumaturge. Maybe that's precisely the point. To keep violating his wishes? Ő is szívleli az apját. Hát jó. First, please tell me the rules of this game. Of course, I'm being silly. After all, you've been away a long time. It's simple. Each player in turn must admit a truth or accept a dare. Anyone who doesn't must drop out of the game and thereby loses. And I don't like to lose.
I would guess that to you, a dare would be the lesser of two evils. How very perceptive. It involves finding out my comrades' secrets. Irina, Maxim, or Sergei. The trick is that you're cleverer at it than I am. Aha, szóval azt, hogy én keressem meg a titkaikat. Mi lenne itt a jó válasz? Nyilván elfogadom, akkor belekeveredek, de igazából így bele vagyok már keveredve, mert ugye a szarutolózán kutatok. Jól van. I accept. I knew you wouldn't let me down. Let me see what I can find. Will any secret do? Any. I'll wait anxiously for your return. Oké, találni kell egy titkot. I'll take a look around. 3 másik személy valamelyikéről. Jó, hát végül is Thaumaturge vagyok, annyira csak nem lehet ez nehéz nekem. Ó, és most megint vannak dolgok, amiket meg tudok vizsgálni. Üres pohár. Jó, a Maxim az a Irinát szemlélte. Ez mennyire számít titoknak vajon? Dekoratív váza, de nincsenek benne virágok. Azt mondja, a riválisának tart engem. És a Szófia az nem veszi őt figyelem, amikor én a közelben vagyok. Na szép. Hát ez kicsit delusional ez a fickó. És itt mi van? Letépett levelek. Az Irina az viszonozná a Maximnak a közeledését, de valami meggátolja ebben, és emiatt tehetetlen. Nézzük a széket. Hát, szék mi ez? Kanapé? Ülő alkalmatosság? Valamilyen egyedülnek érezte magát. Egy pillanatra a Szófia, amikor leült ide. Jó, találok-e más valamit, hogy ennyi volt? De ki vagy? Ja, az Lígia. Én mindig nem ismerem föl Lígiát ebben a piros dressben. Annyira megszoktam a zöldet. Jó. Mi van, ha vele beszélek? Did I see that you've met this madame person? You enjoying yourself in this viper's den? De azt The a kérdést már vodka is quite feltettem. tolerable. I'm observing my own brother taking out his anger on ordinary mortals. I don't know what you're talking about. Jó, I'm going. őt már kimerítettük szerintem. No, welcome back. Visszatért a majom király. Jó, még mindig azt jelenti, hogy találjunk több nyomot még a kompanionokról.
Beszéljünk akkor a jóssal, vagy bűvésszel, vagy mi akar ez lenni. Shuski, don't play with me. Whose soul are you summoning tonight, dear madame? I only know which one I'd prefer to banish. Shoot. Maybe my dead father's. Jó, ő se If you nagyon manage együttműködött that, továbbra it would sem. spare me a lot of trouble. Now we'll never know. Dark módot? Mármint a Twitch-en? Hú, azt I'll most így disappear. fejből nem tudom. Talán For a now. profilképedre kattintasz. Akkor ott lesz egy Don't hurry egy a back. menübe. Amúgy a játék azt akarja, hogy menjek most már vissza Szófiához, úgyhogy szerintem akkor lehet, hogy megvan minden nyom. They're getting impatient. What have you found out? Az igen. Van ám választék. Fú, na most emlékezni kellene, hogy melyiknek mi volt a titka. És mi van, ha Szofiának a titkát fedem fel neki? En parlant de secrets, I found your fan. Oh, and I was just thinking that I hadn't remembered where I'd left it. Very interesting. The fan revealed to me that you dropped it on purpose. Jaj, tudom már melyik ez a legyező, You've got ezt még me. ott lent I dobta was el. hoping the right person would find it. And here we are. It worked. Ah, I was Almost wondering mirror. where you'd gone off to. Na itt a You know Szerkei, Sergei, don't you? aki a We're riválisnak already tekint. acquainted. Mr. Shulsky and I have completed my extra difficult dirt together. At your service. Now, time for truth. Are you seeing anyone? Aha, ott van a hiba benne. Jó. Úgy tűnik, hogy játszik velem. Jó, úgy tűnik, hogy ő az, aki itt a középpontjába áll az ilyen mindenféle pletykálgatásnak, meg ilyen intrikáknak, hogy így játszik másokkal, megszórakoztatja a társaságot. És azt kérdezte, hogy van-e valakim. Hát... köze hozzá. Egyébként. Egyébként fogalmam sincs, van-e valaki a főszereplőnek, hát várjál. 15 évig utazott a világban legalább, szerintem amúgy az alatt nem volt senkie. Nem tudom, mi van, ha azt mondom, hogy már van valakim? My heart is already taken. I was counting on a different response. Mr. Shulsky, Tettek our neki a time is választ. up. Sophia and I must leave for the seance. Madame is waiting. Thank you once more. See you. Most már kíváncsi, mi van, ha másra válaszoltam volna, hogy terelem a kérdést. She Na, seemed mindegy. like such an innocent girl, didn't she? Unless you count sending her admirer on a deadly trip to Africa. It's no coincidence she focused on me. After all, old Scowen hates thaumaturges. The little scamp. Igen, de nem mintha If I want to egyébként discern that annyira little sok jó schemer's származna flaw, I'll have to join that vele való sepulchral interakcióból. table. Either her scheming or her jealous itt vágyat. knight in shining armor will help me identify her flaw. I hope her father doesn't find out.
Ja, megvan, hogy övé a hiba. Hogy kapjuk el a szarutort? Szabályok szerint kell játszanom, és fel kell fedjem a Szófiát. Ha jól értem. Jó, hát akkor vegyünk részt a szeánszom. Hogy nézem, ki is van jelölve a székem. Is this seat free? The energy is dissipating. Ladies and gentlemen, I am losing contact with these souls. Well, Hogy it megjátszom was the magát. souls that chose me after all. It's true. The gentleman has a card. Új, Króm, kitagadlak. Let us lay our hands on the table. Let us allow our minds to liberate themselves from our bodies toward the edges of the world as you know it. Are you thinking of someone exceptional whom you wish to summon? Na, kit akarom, hogy megidézzenek? Most jövök, de nem mondjak semmit. Vagy mondjam azt, hogy van egy konkrét illető, akit tudnék mondani. That's exactly the sort of person I had in mind. Igen, van valaki egyébként, Ez akit egy meg long szeretnék lost idézni. Rather a future delightful acquaintance. Leave her alone. Sergei, this has nothing to do Szergenek with nem you. tetszik. Dear guests, I implore you, the souls. Na. Föl tudnám fedni Szergeinek a titkát. Fú, de ez miért van pirossal? Ez lehet, hogy harchoz vezetne? Idegesítsük egy kicsit inkább. Is that jealousy I hear? Stand here, right now! Ajjaj. I accept the challenge right now. Focus on someone you want to make contact with. Nem akarok duelt. Teofils Kaszki. Nem ő volt az, akit elküldött Afrikába meghalni? There is one soul I'd like to summon. Whom do you mean? Theophilus Skalski. Does that name mean anything to you? The poor man drowned on the way to Africa, didn't he? No, it wasn't like that. I didn't know he would be killed. Are you planning a similar fate for Sergei? Anything to stir up a scandal, huh? Yes, that's why. Because only then you will all see me. The only time anyone shows an interest in me is when something happens around me. Is it such a sin to want to be loved? The powers you and your kind have are terrifying. That's why people hate you! That's why my father is cracking down on you! All that matters is I have what I wanted. Don't you dare! Hoppá. You were Almost supposed to stay away. I was supposed to leave here with Velis. All that work for nothing. Közbeszólt a másik Thaumaturge. Meghallgathatnám, vagy pedig mondjuk, hogy esélyeink egyenlőek. Hát amúgy miért hallgassam meg egy seggfej, tehát hogy így egy kedves szava nem volt még hozzám ma este. Spare yourself the trouble. It was a fair fight. But I don't intend to hold you here. Truth be told, I even feel sorry for you. What does that mean? Rid yourself of the pride you've got within. Otherwise, it will lead you to the gallows.
Hoppá, azt mondja Enough nekem, of hogy this. a There's a Saditz büszkeség a waiting for sírba me. fog vinni. Enjoy him, fool. Na majd meglátjuk. És ott van. Akit kerestünk. És akkor most harc? Igen. Na, szarutor harc. Nézzük. Hát, szerintem nem költök most pontot, egyébként nem tudjuk egyet elkölteni, mindegyik kettőbe kerülnek már itt. Milyen hangja van egyébként a háttérben, elég creepy. Na, kezdjük a harcot. Akkor... Neki van egy trétje, amit upira tudok leszedni. Neki nincsen semmilyen. És viszonylag kevés a fókusza is. Melyik sebez többet? 1, 2, 1. Lord, egyes sebez a lövése. Viszont nem veszi a fókuszomat. Ha, az se jó. És vele ezt mit csinál? Good luck kiss, lottery. Gives a 50% chance of dealing double damage. Így már akkor nem olyan kicsik ezek az értékek, amiket sebeznek, így már értem, mire megy a játék. Oké. Jó, akkor... én megpróbálom őt késleltetni, őt pedig upirral megtámadni. Vagy leszedjem a trétjét. Jó, hogy ezt nem rám rakja, hanem a NPC-s rakja ezt a buffot. Így már értem. Akkor most arra rárakta. És akkor most, hát így már nem 1-2 lesz, hanem 2-4 a sebzése, gondolom. Kicsit trükkösebben, azt mondod? Na, majd meglátjuk. Slippery bat. Az elég sok sebzés lesz. Nem, majd rájövök. Máshogy nem akarom magam kárán. Aha, és akkor most vérzek. Nem volt véletlenül olyan szarutor képességem, amiben leszedem a vérzést magamról? Én meg csak megvédene, hogyha előzőleg raknám magamra. Nem, ez viszont le is veszik a Mournful Tones. Jó, akkor ezt ráküldöm. Ki fog most következni? Ő fog most lőni. Utána Veles fog jönni. Utána megint a kardos. Jó. Ez sokáig tartana. 50%-os eséllyel megölném viszont. Legyen a gyors támadás inkább. Jó. Hát őt szerintem akkor igen, meg is tudom ölni most már. Ki tudom viszni.
annyi. Magamra leszettem, és megint felrakta a vérzést. Hagy a nyavajába. Oké, ennek akkor nem volt sok értelme. Hát ez nem bánalmas, ez kígyó. De igen, benn vagyunk a fészkében. Ezért csak le kéne szedjem magamról ezt. És megint akkor ez fog következni. És ez elvileg meg fogja törni a támadását. Hát még én is megtörtem. Egyébként mindjárt meg is oldom, nem is kell nekem leszedni. Mondjuk nem várni, az a baj, hogy nem mondjuk meleg fog először jönni. Jó, akkor mindegy, akkor leszedjem majd rólam a vérzést. Igen. Na és most jönnek még 3-an. Oké, ki a legveszélyesebb ezek közül? Hát annyira nem sebeznek ők se többet, mint az előzőek. Jó, itt bukavacs kell, itt is bukavacs kell. Oké. És elég sok a fókuszuk, ahogy nézem. Ő neki van talán kevesebb. Nem is téken 40%. Aha, tehát kevesebbet fognak kezdődni, hogyha nem tudom le róluk. Hát akkor pedig a bukavacsal fog jönni az első kör. Igen. És én pedig akkor támadom a hátul lévőt. A duplázót. Jó, akkor őről is szedjük le a trétet. És tovább támadom a Szófiának a szellemét. Kétfeles vérzés van most rajta. Ez nem lesz jó. El kéne szedni magamról. Lelek, segíts. Hát, kit kellene? Hát őről szedjük akkor a fókuszt, I guess. Ő rajtuk meg a suffering van most. Eséllyel kiütném. Ki jön most hamarabb? A Szófia fog jönni, utána a lesz. Akkor késre tessük a Faternak a árnyékát. Azaz. Úgy mindjárt elfogy nekem is a fókuszom. Ajaj. Kezdenek bajok lenni. Jó, azt szakítottam. Meglevettem magamról a vérzést. Milyen szépen sebződött mindenki egyszerre, láttátok? Alig van HP-juk. Na, akkor most kell a bukavacsra váltani, szerintem. Jó, ki fog leghamarabb jönni? Ő fog leghamarabb jönni, akkor a Doom-mal kitedem.
utána fog jönni a Szófia, őt egy quick attackkal, és a harmadik meg bele fog halni a szakorításba. Úgy van. Nagyszerű. Just wait until Rasputin sees you. Then you'll stop fighting me. Ladies and gentlemen, as you can see, this Achievement. evening the souls were particularly restless. Miss Sophia, is everything all right? And you, sir, what can you tell us? De szarul festek megint. Hát ez le van zárva ez az út. A döntéseim miatt. Adjunk Szófiának békét. Valljuk be, hogy minden az én hibám. Micsoda? Semmi sem az én hibám. Mindent jól csináltam. Ez még nem vagyok elég büszke ez a válaszhoz. Hát akkor nyugtassuk meg Szófiát. Let Ez a it legjobb sink talán. in that you're free, finally. Neither your father nor your environment define you. Everyone heard those atrocious words from my lips. I can't undo that. But you're right. You freed me. Na, legalább egy valaki segítettem. What will you do now? First, I'll apologize to Sergei. I was cruel to him. What's going on here? The guests are complaining, and with good cause, I see. We're terminating this disaster. Farewell, Viktor Szulski. See you. No, I don't think so. Will the gentleman with a book be leaving peacefully, or should we show him out? Most meg ki akarod dobni? Micsoda? Nem csináltam semmit. Hát, megpróbálhatjátok. You're going to have to escort me out of here. I hoped you'd say that, bookseller. Nézd, majd erősködik. Négyen vagytok. Na, én meg a nagy pofám. Oké. És az a baj, nem tudom még használni Vereszt, mert Rasputinnál nem jártam. Na jó. Pontosan tudok addig elosztani. Hát akkor se hagyom magamat. Na nézzük. Mi ez a Dimensions Weakening? Perception Weaken, ja jó, ez harcban nem számít. Oké. Upirral szedem le, Bukavacsal szedem le. Másik kettő az nincs rajta traits. Jó. Ki jön a legelőször? Ő. Akkor őt megöklözöm. Késleltessem. Negatív státuszokra immunissá teszi. Tehát a sufferingre például? Az még annyira nem nagy baj talán. Szedjük le akkor a fókuszát neki. Ez csak egyet szed, ezek szednek kettőt. Mind a kettő ugyanaddig tart. Jó, lesz így. Az kicsoda lesz. Hogy ugyanaz? Jó. Na várjál. Ezt jól láttam? Jó, hogy temporarily disabled. Na várjunk.
Tehát ezt upira kellett volna kikapcsolni ezt a trétet, de most mégis kikapcsolt lelektől. Azért már nem maradt neki fókusza? Érdekes. Nem is tudtam, hogy ilyet is lehet. Jó, a pisztolyos fog következőleg jönni. Hát, neki pont nem kevesebb, mint a fele HP-ja van. Úgyhogy nem tudnám használni a bukavacsnak a Suffering két targetre. Legyen akkor quick attack a pisztolyosra. És... Ja, de nem, mert neki a... Akkor fordítva. Akkor először bukavacsra le kéne szedni a védelmet róla, meg kevesebbet fog így sebződni. Aha, így jó lesz, hogy előtte fog jönni, és utána fogok én jönni. Tök jó. Oké, hát... HP-m az fogyogat. Egy kicsit az övék is. Jó, őt most tudnám erős támadással támadni. Esetleg melyik szorotornak erős támadásra lenne a legjobb? Increase damage, cast state on all enemies. Na, ez kéne nekem. Mindenki lesz sufferinget. De megnézem az alternatív opciókat is. Lelek mit csinál? A Deadman's Wailing, Increase damage, mindenkinek a fókuszát egyel csökkenti. Hát, az annyira most nem hasznos szerintem. Upír. Ő viszont healelne. Ha. Hát... 6 pont heal. Mennyire számítanom, mondjuk egy támadást túlélnék még vele, de... Legyen a suffering inkább. Oké. És... Őt késleltessük, hogy próbáljuk meg legalábbis. Azaz, mindenki szenvedjen. Jó. A következőleg ő fog jönni. Most visszament rá a trait. Érdekes. Jó, akkor... Upír kell most. Így healeljünk szerintem. Jó, ő belehal. Ő belehal. Ő vele kéne valamit kezdeni még. Áú. Hamarabb is belehalhatnátok, hogy az még engem megtámadtok. Na azért. Nem baj, most híletem kicsit. Oké, ő bele fog halni. Akkor veled kéne még foglalkozni. De mivel kevés HP-d van már, én azt mondom, hogy buka vagy, és dúl. Hát, belejöttük a másikba is, de úgyse lényeges. Na, ezt nektek. Saját lábammal megyek. Victor, don't scare me like that. Mr. Sulski, are you all right? I think it's time for us to go. I'll snug us a carriage. You'll have a hard time at this hour. I'll drop you off. See, you can always count on Mr. Konieczkin.
Victor. Thank you. That's very polite. Komolyan, mintha valami, nem tudom, gyerekre szólna így rá, hogy Thank you for an megcsinálod? interesting evening. Hát igen, érdekes egy esté volt, én is azt mondom. Engedjék meg, hogy mérges legyem. Kérjünk bocsánatot. Vagy kérdezzük meg, hogy szarkasztikus volt-e. Are you angry? I need to rest. I'm sorry it all turned out like this. Not tonight, please. Jó, mégiscsak mérges egy kicsit. Ligia. Hát akkor jó ét. Good night. Oké. Lehet egy kicsit rossz pontot szereztünk a testvérünknél, de The telephone. azért csak nem engedem meg, hogy kitessék ilyenek, nem csináltam semmit. Na, Rasputin hív, fogadok. Hello? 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 Nem, ő nem Victor? Rasputin, ő Voronin, ő kicsoda. És tudja, hogy Viktor vagyok. Speaking. Victor, Uncle Sasha here. How are you? Have you visited your old stomping ground yet? Na várjál. Uncle. Ő a aki a temetőnél is volt. I've rediscovered some things like a comfortable bed. The city has changed a lot, as have we all. The most important thing to me right now is retrieving my father's grimoire. Your grimoire. I wish you luck, boy. Kérdezzük meg, hogy van. Yes, I'm fine, thank you. And how are you, uncle? I wanted to... I need your help, boy. It's a very delicate matter. Are you able to find a moment for your uncle? Nem mondom neki, hogy telefonon is elmondhatja. All right, so where should we meet? Remember where I took you kids for donuts? I do. Let's meet there. Maybe we can reminisce about the old days. Better days. See you then, Victor. Thank you. Oké, réget találka helyre hívott minket. Na. Akkor ezt kaptunk egy új küldetést ezzel kapcsolatban, viszont először Rasputinhoz kellene menni mindenképpen. Mert addig nem fogom tudni a választ használni. Meg a karakterem elég úgy nézek, mint aki most szedték ki a mosógépből. Nevetében van Rasputin? Vagy miért odaírja a küldetést? Hopp, az micsoda? Mi küldetés? Vagy nem? Limited quest. Ja igen, most már emlékszem. Igen, erre emlékszem, erre a mellékküldire. Most már lehet meg is tudnám csinálni majd. Kifele jövet. Yes, sir? Please let me in. It's urgent. You can't just turn up like this. What will I tell sir and madam? Fear not, I'm here for Rasputin. I can sense he's in a drawing room.
Igen, meghívó levelek. Itt van még valami. Érzem. Ott. Gyógyszerek. Még egy legyező. De ez nem a Szófiáé, az nem tudjuk kié. De valaki, aki nem volt túl jó egészségben. Parfümüveg. Rasputinnak ajándékozták. Valószínűleg azért, hogy ezt használja a testszaga ellen. Az igen. Viszont sose használta, csak félre rakta. Oké. Na nézzük ebben milyen konklúziót szűrünk le. Oké, hát ez a család, akiknél Rasputin van, ugye eléggé jómódúak. Barátaik vannak a felsőbb körökbe. Nem véletlenül őket választotta Rasputin. És ugye úgy férkezett a bizalmukba, hogy a Nérának a betegségét kezeli. Akinek valamilyen idegi baja van. Oké. It's good to see you. Although, I think I can already see what you need. Let's not waste time. How about that? Beszélgessünk előtte I egy look kicsit. worse than I feel. So then, what brings you here? Why was she looking at me so oddly? What did you tell her Ja, about me? ezeken már végig mentem szerintem, She's ugye? never seen a Thaumaturge before. Can I help Hanem you? most akkor egy előző izébe, mentésbe. You look like you've made yourself a... Úgyhogy ha valaki erre kíváncsi, Will you csak tell me előző about Steamet it? tudom ajánlani. I Akkor wanted nézzük a to hipnózist. ask you for another session. Let me share something about your pace in hunting for salutors. Aren't you losing yourself too much in it? Again? Aha, aggódik, hogy elég nagy mohósággal kezdjük el gyűjteni a szalutorokat, és hogy nem veszítjük el meg önmagunkat. Hát most mondhatnám, hogy amúgy nem. Az egy ilyen büszke válasz lenne. Amúgy tekintve milyen szarul fest a karakter. Mit gondol a tanács? Is Ezt there inkább something you kérjünk want to tőle. tell me? Do you not want to help me anymore? Nonsense. You can always count on me. I'm just worried. Csak aggódik Close your miatt. eyes and focus on my words. De mindig Concentrate segíteni on fog. my voice. Milyen rendesen van ez a Relax Rasputin? and focus within yourself. Follow my voice inside yourself. Do you see him? He's remarkable. És ilyenkor ő is látja, gondolom. De érdekes, most nézem az arcát. Tame him. Mint hogyha össze lett volna törve a maszkja, és ilyen meg lett volna ragasztva ilyen arany technikával. You can, and you will. Look, he's afraid of you. Calm your heartbeat. It will scare him off. Calm yourself. Mennyi XP-t kaptunk. You look better. You slept a long time. Yes, it feels that way. What year is it?
Milyen Still évet írunk? 1905. Yet time flows on inexorably. Have you seen the future again? I don't know if it's the future. It could just be some symbols I don't know how to interpret. Heavy clouds drifting over battlefields, reaping a deadly harvest, and these faceless beings walking among strangely contorted bodies, and the ship, unsinkable. Yet it went down with thousands on board. I feel as though I could have stopped it. Úgyhogy látomásai vannak, de nem tudja egyre mit jelentenek. Lehet, hogy a jövő, de lehet, hogy valami más. Did you watch me sleeping? You still drool. I think I shouldn't Okay. abuse the Nadezhinsky's hospitality any further. That distressed woman you mentioned, Svetlana. Jót aludtam. You know, I saw her in my vision. That surly maid brought me the gossip about her that was going around town. This Svetlana is causing herself trouble. What was this gossip, may I ask? Nothing that would sully her in your eyes. She intrigued me. I'd like to meet her. And you know, I think she needs help. Találkozni akarna a What do you Svetlánával. want me to do? Bring her to me. I won't keep you. Until next time. Jó, el kéne hozzam őt hozzá. Ez minek számít? Mellékküldi, főküldi? Főküldinek számít, oké. Okay. Jelenleg egyedüli főküldim ráadásul. Jól van. Szerintem először menjünk a nagybácsihoz. Ezt fogom kijelölni. Na és akkor most van 3 pontom. Meg itt van most már Velesz is. Aki a szódimenziónak a képviselője, és most igen a fókusz, a distraction tudom fejleszteni. Második szintű. És még erre is van pontom. Accidental damage. Aha. 50% esély, hogy csökkentem a fókuszát az ellenfélnek. Hát... Vagy igen, vagy nem, ugye 50-50. Nem garantált, de jó kis bónusz lehet. Kérdés, hogy mire rakjam rá. Mindenképpen második szintű támadásra kellene rárakni. Melyiket használom leggyakrabban a második szintűek közül? Hát leginkább ezt a action-reaction-t, de erre ugye már rá van rakva a készletetés. Hát rakjuk rá akkor erre a második szintű tervezetütésre. Most jobb ötletem nincsen. A distractionra meg mit kellene rakni? Oda is valami második szintűt. Reduces inflicted damage, icy armor.
Obvious target. Legyen ez. Többet fog sebződni tőle. Jó. Erre is esetleg valami erősebbet rakhatnék. Így. Na. És akkor teszteljük is le az új szarutoromat. Azért mentek előtte egyet. Nézzék, most tudom meggyőzni őket. Indeed, fanciable. Up close, I would even say Igazából a ezt solid előző streamben 8. láttuk ezt a mellékküldit. Csak ugye a harcot elbuktam. A solid... Igen, mindjárt jönnek, igen, össze akarnak verni. Oké, na nézzük. A 3 pisztolyos. És megint ott jön a villamos egyébként, mondtuk, és ott jött. Ez is skriptelve van? Na nézzük. Powerful Salutor whose efficiency depends on luck. Oh, szerencse alapú? Na nézzük. Venomous Smile. Igen, sebez valamennyit. 50% esély. Ilyen interruptor. Az mondjuk nem rossz, de 50% esély az... Mondjuk nem mintha egyébként én nekem a támadásomat nem 50% lenne, és mégis sokszor beadja. Úgyhogy nem rossz. Slippery Bat. Ez is sebez. És heal ráadásul. Az garantált a healelés, ahogy nézem. 50% eséllyel. Ó, 3-szor annyit heal. Viszont minél többször használom, annál kevesebbet. Oké. Azért 30 heal az elég jó. Még ha csak 50% eséllyel is adja be. Good luck Kiss, igen, erre emlékszem, ezt használta a boss harcba is. Ez sem az a legtöbbet a alapképességeik közül. És 50% eséllyel tripla annyit sebez. Aha. Érdekes. És mi az ultimate-je? Ezt most jól értelmezem? Ezt ki kell majd próbálni. Ez most vagy azt jelenti, hogy azon kívül, akit én kijelöltem célpontnak, azon kívül egy második véletlenszerű ellenfelet is megtámad, vagy pedig azt jelenti, hogy teljesen véletlenszerű kit fog támadni. De csak nem véletlenszerű az első, mert ugye arra lehet csak ezt rányomni, akinek nincsen fókusza. Jó, érdekes. Mind Dimensionből még nincs 5 darab, ugye? Na jó. Akkor buka vagy. Vagy várjál, nem. Mert rájöttem legutóbb, hogy ha leszedem a fókuszát, akkor tök mindegy milyen trait van rajta. Akkor viszont... lelek. Miért csak egyet szed le róla? Ja, mert hogy a... Ó, na így már értem, igen. Csökkenti, ami fókuszra lehet szedni róla egyel. Jó, jó. Akkor viszont... vagy. Ki fog legelőször jönni. Téged meg amúgy tudom veszedni a trétedet, úgyhogy... valamit ki kéne találni, bár ő egyébként nem sebez annyit, inkább a fegyveresekkel van a gond. A ripír kellene, legyen akkor a másik.
előforduló. Akkor most kell majd lelek. Igen, szedd le róla. Vagy várjál, tudok jobbat. Igen, a suffering státusz rajta van, akkor tudom interruptolni. Mondjuk amúgy is interruptolódna, mert ugye leveszi a fókuszat, akkor interruptolódik. Mindegy. Jó, őt akar intézni lelek. Mi van a másik pisztolyossal? Oda upír kellene. Hát, támadjuk ezt, aki közelebb van. Oké. Rakjunk rá sufferinget. Ajjaj. Fél HP. Jó, most tudok akkor erős támadást csinálni. Hogy is volt a... Most ki kéne próbálni akkor Veresznek a legerősebb támadását. 94% eséllyel megölni. Az mondjuk nem rossz. Nézzük, hogy működik majd ez. Őt még akkor egöni. Ezzel tudok healelni is magamon. Az igen. Megetette aranypénzzel. Aha, és ő is sebződött, mert látjátok mennyivel kevesebb a HP-ja van most? Tehát akkor ezen felül egy véletlenszerű ellenfelet sebez még azon kívül, akit kiadalak. Jó, így már értem. És tök jó, hogy őt találta egyébként be. Na, viszont most már akkor le kéne szedni róla is a trétet upírral. Mondjuk most ilyen kevesebbet tudok healelni. Akkor a második legyen a Bloody Penance. Így. Téged meg. Egyébként elég jó suffering van rajta. 20% eséllyel megölöm. Ő fog most közelebb jönni? Igen. Próbáljuk meg szakítani. Azaz. Én most már biztos, hogy bele fog halni, ahogy nézem. Ugye? Igen, mindegy, mit csinálok, belehal a következő körben. Akkor térjünk át őre. Hát őt nem sikerült. Visszalő. Te is meglőttél? Igen, mert csak most halt meg. Hát neki kevesebb a HP-ja, mint nekem, úgyhogy ezt szerintem le tudom még hozni. Na nézzük. Próbálják meg mindenáron szakítani. Sikerült is. Na még egyszer. És ott fekszenek. Tudok valakivel beszélni? Erről. Nem lehet velük beszélni utána? Pedig miattatok kerültem bajba. Na, szép. Pont rossz irányba megyek egyébként. Voronin.
Itt van valami. Varsói újság. Ja, akkor átmegyünk másik városrészbe. Miket nem találok itt? Ezek ilyen csomó ilyen urban secret mellékkudikat adnak, de az ember legyen a talpon, aki mindegyiket elkezdi megcsinálni. Még azt nézem, a hotelbe is vissza kellene majd menni. Mert valami viewpointot meg kéne találni. Ajaj. Itt lehet akkor a nagybácsi után el kéne kezdenünk mellékküldizni, vagy nem tudom. Mert amúgy is most nem ártana gyűjteni a pontokat, ezeket a képességeket megszerezni, amik már ilyen 2-be kerülnek itt. Ott egy gyűjthető dolog. Ja, nem ide kellett volna pont jönnöm. Igen, ahol a fánkot lehet venni. És itt le kell üljek, ugye? Várnom kell, jó. Hi, Victor. Something held me up. Have you been waiting long? Just a moment. Welcome back to our favorite square. A lot of good memories, hmm? Get to the point. Nem leszek paraszt. That's true, I do have fond memories of this place. You were so small. You, Ligia and Petya would always race from the droshky to the booth. And then we'd hold up the entire line until we finally decided what filling we wanted in our donuts. And Ligia would always rush you. That's because she only likes them with plum. Who does that? Anyway, I'm guessing you need my help. You truly are your father's son. To the point. To the point. All right. Csak a lényegre tértünk. It's about a certain incident at the Imperial Hotel. Na, megint a hotelről van szó. Is it about the confusion that supposedly aroused during one of the recurrent soirees? Do you know what happened there? No, not at all. I wasn't there. nem voltam ott, igen, persze. Because the party, nothing about attracted the interest of several important figures. I'm just saying. But that's not what I wanted to talk about. It's about Petya. And the Imperial Hotel, a boy, fell from a balcony and valaki leesett egy erkéről is meghalt. Those hyenas from the Warsaw Courier have already jumped on it. És a sajtó már How is it közti is linked to tette. Petya? Is he all right? Yes, he's fine. But you see, that wretched balcony is part of his apartment. És ennek a Petyának a erkélye volt az, amiről leesett ez a valaki. Gondolom, akkor ezért gyanúsítják őt most. I didn't know Petya lived at the Imperial. He didn't mention it when I saw him at the funeral. He rents an apartment. Says he's more comfortable that way. Closer to his friends. You know, I'd like to be more in touch with him. You're not very close? Since losing Helena, it's been up and down between us. My work kept me from devoting enough attention to him. Maybe I was too lenient with him. Who was the guy who died?
Ludwig Krajewski. He and Petya were from two different words. You know, the Krajewskis are... they're not wealthy. There's nothing wrong with that, but how did he and Petya meet? That you'll have to ask my Nem son. volt túl tehető családból az illető, aki meghalt. Igen, többet akar tudni, akkor meg kéne látogassam őket. Jó, akkor mit vársz tőlem, bácsikám? And what role exactly am I here to play, uncle? Do what you do best. Use your powers to find out how Ludwig's death is connected to Petya. Használom a Thaumaturge erőimet, hogy derítsem ki, hogy hogyan kötődik a I kettő don't want to make egymáshoz. the same mistake judging my only son as he did. I want to know the truth, whatever it is. And those Krajewskis, I know the press is trying to contact them. I fear that without your help, they might publish something untrue. I'll go see Petya. And where can the Krajewskis be found? They live in a courtyard-facing apartment of a tenement house, near the Imperial. I'll see what I can do. Thank you. Thank you. Go. I stay here for a while. Jól van, akkor itt maradnék egy kicsit ücsörgézni. Na. Nézzem, igen. Tudjuk meg az igazat. Tudjuk meg többet a Krajewski családról. Melyik merre visz? De kettő ugyanarra. Hopp, ott egy gyűjthető dolog. Barrel organ. Ez magyarul hogy mondják? Mert szó szerint hordó orgona, de hogy ilyenről nem hallottam még. De hogy nézem, egy ilyen kis tolható szekérről van szó, mi van egy orgona. Hordozható orgona? Valami ilyesmi. Hát most egy a hangszerről beszélve, mint orgona is, nem pedig a virágról. Vagy a fáról. Itt is van valami. Csónakok. Vissza kell forduljak, vagy mi van? Itt van valami. Lehet csak megint egy újság. Na. Fogadjunk, ez a sajtótól van, egy riporter. Tobias. Nobody's home? They are. They just won't answer the door. Thaumaturge Végigjátszás, the Warsaw Courier. Igen, az újságtól van. Maybe they want to mourn their son in peace rather than talk to the press. What are you looking for here? Information. But I think my methods are more effective. Then maybe I will leave, and later you can share something. Deal? Aha. Tehát akkor fogja békén hagyni őket most, hogyha később tőlem tudhat meg információkat. Hát nem vagyok ebben biztos, hogy ez olyan jó ötlet, tekintve pont azt akarta a nagybácsi, hogy a sajtó ne tudjon meg többet a dologról. Viszont ha meg nem tudnak meg semmit, akkor meg hülyeséget fognak leközölni, hazugságot, és az se jó.
Igen, tehát csak az lenne jó, hogyha én megtudom az igazságot, és akkor én meg az igazságot továbbadom a sajtónak, és akkor igazság lesz a sajtóba is, nem pedig hazugság. Jó, legyen. All right. If I learn anything interesting, I'll share it with you. Great. It's a deal. I will hold you to your word. Mégiscsak jobb, hogyha én tudom befolyásolni, mit tudjanak meg, és mit nem. Glory be. Thank you. Please, come in before he gets back. Let me at least offer you some tea. Jó, és hálásak is, hogy Thaumaturge never fails me. elüldöztem. There is something here. Ó, és itt van valami, érzem. Zavart érzek az erőben. Ott is van. Várjál, nem, itt is van még. Az öltöny? Nem, egy kabát. Érdekes, tehát fekete gyapjúval szőtt tölgy, ami még a párizsi fények emlékét hordozza magában. Szóval érdekes módon nem azért adták valakinek, hogy örömet okozzanak neki, mint ajándék, hanem csak szimplán meg akarta szabadulni tőle előző tulajdonosa, mert hát megunta. Eltört tányér. Igazságtalanságból származó dühből törték el. Igen, nem érdemelte meg ezt a szenvedést. Az ki az, aki itt így a ágyon gyomorrontása van, vagy nem tudom. Jó, itt nincsen semmi, amit tudok vizsgálni. Fotó egy fiatal hölgyről. Egy összegyűrt számla. Tudjuk is már ki eltartoznak, hogy ezek Zygmunt Krajewski, gondolom ő az, akit sepreget, igen. Valószínűleg a apja volt annak, aki meghalt. Come in. Would you like some tea? My name's Krajewski. Zygmunt. Viktor Szulski, thank you. Maybe later. I have a question. Is it about Ludwig? Since you brushed that newshound off. All right. Ask away. Ja nem, ő nem annak az apja, aki meghalt, hanem annak az apja, akit gyanúsítanak azzal, hogy megölte azt, aki meghalt. Igen. Do you get invaded by the press often? Not a day passes without someone knocking at the door, sniffing around, reopening wounds, looking for a scoop. But each one of them also promises money. We're not wealthy, and after Ludwig's death, we have even less. You could use some money now. Sure, but I really don't know what I could tell the newshounds. Várjál, megint összekevertem. Tehát a Ludwig az, aki meghalt, és a Petya az, aki a nagybácsinak a fia. Fú, én meg a névmemóriám egyébként, elnézést emberek. Tehát akkor most a Ludwigéknek a házába vagyunk. Az, aki meghalt. Jó, igen. Összeraktam, megvan most már. Did Ludwig live here with you? Not much recently. Pietja kept inviting him to all kinds of places. Parties, dances, horse racing.
Did it happen often? What? Pietja's invitations? Yes. I would tell him Ruskis were not appropriate company for him. Perhaps Ludwig was impressed with it all. You bet. But if you ask me, Pietja was using Ludwig so that others would admire him for spending time with a poor man. So, there you have it. Akkor szerintem nem csak Veles volt, hanem valaki más van még itt a háttérben. Na, tehát a Zsigmond szerint a Petya az arra használta ki a kapcsolatát a szegény Ludwiggal, hogy felépítse a saját imidzsét. Igen, az volt a Petyának a cél, megmutassa másoknak, hogy hát egyszerűen szólva mekkora valaki. Tehát ilyen nagyász, meg mit tudom én. És hogy a Ludwig, aki meg egy szegény családból származott, ő meg csak így követte. That's enough. Gondolom abban reménykedett, hogy neki is hullik valami a vagyomból. Családjának. Can I ask you about Ludwig's belongings? You've looked around by now? Igen, körbenéztem. I found a photo of a young woman. Who is she? This is Hannah, Ludwig's sweetheart. They had been seeing each other for a Hannának while. hívják a She was korábban here talált not long ago. fotón lévő hölgyet. After what happened? És ő volt a, hát, kedvese, szeretője, barátnője, fogalmaztunk így a Ludwignak. An elegant men's coat. Is it Ludwig's? I don't have the heart to sell it. Ludwig liked it so much. Pietja gave it to him. Igen, azt a elegáns kabátot meg a Petyától kapta. I've seen the doctor's bill. I think this is trash. Jó, a számláról meg nem akar beszélni. Goodbye. Jó. Kövessem Zsigmond gondolatait. Azt meg hogy csinálom. Kivisz a házból. Itt mindig nem tudjuk, hogy mi történik. Most egyébként jól értem, hogy gondolatokat követek? Ó, itt a izé. A újságíró. Vajon most ha elmegyek mellette, akkor azt zokon fogja venni? Inkább beszéljünk vele. You didn't introduce yourself, but I have my own ways of getting to the truth. W.S. Viktor Shulsky. Tudja is már ki Are you vagyok. one of those Shulskis? Stanislav's son? No. What do you want? Our little deal, remember? Rögtön tagadja a karaktert, tehát így csuklóban tagadja. Az igen. Igazából nem tudtam még konklúziót vonni a dologgal kapcsolatban, szóval azt mondom neki, hogy nem dejtettem még semmit. I didn't learn anything new. Too bad. I'm afraid in tomorrow's newspaper people will read that Thaumaturge is a scam. Most meg azzal fenyeget, hogy akkor a újság kitalálja, hogy mi legyen. Francba. Azért utálom a újságírókat. Na, mindegy, hogy igazság vagy hazugság, valami legyen a hírekbe. De nem is nézek híreket. Am I a magician or what?
most nem is ehhez a küldélhez tartozik, ez valami, nem tudom mit találtam, csak így véletlenszerűen. Jó. Hopp. Ja, itt halt meg. Ott a vére is. Azt igazán feltörölhették volna, vagy nem tudom. A Mária az ugye beteg, valószínűleg forgódik az ágyon ugye a házban. És túl drágák a gyógyszerek, ahhoz, hogy Zsigmund ki tudja fizetni őket. Ide beengedtek vajon? Ezek szerint igen. Azon erkélyen beszélgettünk a legutóbb a hotelnél. Akkor csak visszajöttem ide. Van is egy pontom, amit nem tudok még elkölteni. Na jó. Akkor backtrackelünk vissza a Mr. hotelba. Shulsky, hello. Shall I inform the authorities and hospitals, or shall I wait? Your last visit has become somewhat of a legend. Oh, yeah. This time it'll be quiet, I promise. I'm here to see Pyotr Voronin. Is Master Voronin moving out by any chance? Not that I know of. Why should you care? The gatherings that the young master deigns to organize are rather noisy and bothersome. The guests have been complaining. Some have left. Never mind. Where can I find our pest? Room 213, second floor. You've been there already. Nem tetszik a hotelnak, hogy itt nagy partikat ver a petya. Idegesíti őket. Itt is egy panaszlevél. Hát igen, a panelba való élet. Az ilyen. Mindenki úgy idegesíti a másikat, ahogy csak tudja. Te jól vagy, haver? Így támasztja a falat. Oké. Na, elvileg jó helyen vagyok. So, same thing tonight, gentlemen. Vannak már itt egyébként. Tehát így nézzetek meg, hogy mekkora alapterület és egy hotelszoba. Amúgy eléggé luxus. Mármint nem éppen konkrétan ez a sarka a szobának, ha így megnézzetek a törött üvegeket, de úgy so, same thing tonight, gentlemen. You bet. I'll get some cognac. Itt a petya. It will help relax the atmosphere. Who's this guy? It's just my cousin. Hello, Victor. Meet Thomas and Franz. Did you miss me? Az miért büszke válasz, hogy azt mondanak, hogy beszélnünk kell? Lehet, hogy beszéd nélkül is kitalálom, amiről van szó, ha körbenézek, úgyhogy csak az apartmentet szeretném látni. Take a look around. It gets quite interesting here during my modest parties.
Want some champagne? About these parties, I think someone got lost on the balcony recently. Valaki elveszett az erkélyen. It was Papa who sent you, régiben. wasn't it? I told him to stay out of this. Tomas, Franz, show my cousin the door. Na, most meg ki akar dobni. Az igen, na szép. Mi az, hogy risk? The first attack on this target casts a hidden negative state on the attacker. Oh. És hogyha szarutolra támadom meg, akkor is? Vajon? Utána kell megtámadjam, igen. Így is felkerült rám a vérzés. Oké. Azt le kéne szedni. Relek. Hát bár ő már szerintem amúgy is mindjárt meghalna. Hát szerintem ez nem egy olyan nehéz harc egyébként. Egyén inkább bukavacsal leszedem őről is a trétet. Vagy várjunk csak, nem. Erre fogom rákasztolni, és akkor rárakja a másikra is. És őt meg ezzel támadom. Nem szedtem ilyenkor le? Vagy mi történt most? Nem láttam, hogy ki lett volna írva. Nem szedte le. Itt nem is rakta fölre a sufferinget. Érdekes. Makes you immune to gaining new negative statuses. Aha. Jó, tehát akkor ez így nem működik, hogy másodlagos célpontként leveszi róla a trédet, muszáj őt kijelölni. Ezt is megtudtam akkor. Viszont most akkor eléggé kevés a HP-m. Jó, annak annyi. Most egyébként tovább, abban bukavacsot kellett volna használják, csak elfejtettem. Fáradok már egy kicsit, nézzétek el nekem. As you can see, I can be stubborn. Congratulations. Franz and Thomas are tough customers. Well, speak up. I don't have all day. Oh. Itt valamit nem vettem még észre. Let me take a look around. Először körbenézek. Go butter someone else. Ja, ezt a vizé mondta, hogy csöves a padlón. Balcony. Aha, ki tudok menni az erkélyre. De sokan vagyunk. Ott egy cipő. Ez Ludwigé volt.
valamit aláírt, egy dokumentumot. Érdekes. Van itt még valami? Hairpin. Fú, ez a... Minek hívják, ez magyarul, ez a... Ilyen tűszerű valami, amit a hajóba raknak a lányok. Hajtű? Simán a hajtűnek hívják magyarul is, szerintem. Volt egy szemtanú talán? Jól értem? Aki eldobta a hajtűt, az valamit látott, amit megijedt. De meg miért állsz az asztalon? Valamit csillog a közelben. Ott van. Lock, stock and barrel matchbox. Ja, ez egy cigaretta, jó. Hirtelen nem tudtam, mi az a matchbox, valami kis autó, vagy micsoda. Igen, ugyanahhoz a megijedt emberhez csatlakozik ez a nyom is. Hotel tragédia. Igen, valaki volt egy harmadik személy, vagy hát nem tudjuk, hogy harmadik, de mindenképpen valaki ott volt Ludwigon kívül, egy szemtanú. Egy nő ráadásul. Aki a Lock, Stock and Barrelben dolgozik, mert onnan van ugye a cigaretta. Aha. Azért beszélek vele, mielőtt még elmennék. Do you need anything else? Nem, még mindig nem találtam meg ami ehhez kell. Let me take a look around. As you wish. Jó. Akkor szerintem először el kell menni a bárba. Micsoda nyomozó lettem egyébként. Itt rejtéket meg gyilkosságokat oldok én meg. Az mi az a piros ott a falon? Csak kopik? Nem tudom. Ó, igen, erre emlékszem, itt voltam már. Itt orosz ruletteztünk, ha jól emlékszem. Hániának a... apron. Ugye ez, amit a derekukkal kötnek, amikor ugye házi munkát végeznek, hogy ne legyenek koszos a ruhájuk. Kötény? Azt hiszem köténynek hívják, igen. Ideges volt, aki ezt viselte, a Hánia. És ő a szemtanú, akit keresek. És
akkor a másik kötény. Aztán nem tudom kijelölni, jó. Akkor keressük meg Hanyát. Csapos, tudsz valamit mondani róla? Beer? Nem kell sör. Mock him and order champagne first. Amúgy csábító. Ez az első válasz, de kérdezzük meg Hanyát. I'd like to ask about Hanya. Hey, Zdenek! Vagy Hanya. There's a stalker here asking about Hanya. Grab your buddies and get them to stop bothering her. Na most milyen? Istenem, itt mindenki ilyen agresszív. Jó, hát akkor nézzük. 5 lelekkel kell, 5 veresszel kell, 5 meg upírral. Jó. Ő fog először támadni a nagy darab. Utána a Mr. Beus. És utána a kalapos. Jó. Hát nagyjából egyforma a sebzésük. Ők ketten egy kicsit többet sebeznek. Szóval ugye mind a kettő ugye kés van nála, az a baj. Meg counter attackot fog nyomatni. Ja, mert ezt nem tudok fókuszt levenni. Legyen ez. Hát de nem jó, pedig nem tudok másokat se támadni. Bár mondjuk ez csak ugye az, hogy nem lehet fókusszal sebezni. Még színmuntogéni negatív státuszhiz. Hát mondjuk a sebzés nem csökkent, ami őket éri, úgyhogy szerintem nyugodtan támadhatom őket. Ójjaj. Itt nem kéne támadni szerintem. Személyesen, csak szarutorra a maximum. Bond of Brutality. Increases damage from Salutor's next attack by 50%. Érdekes.
Igazán meghatnám ennyi debufftól. Nem egy kövi körben. Azaz, búvod meg. Így kezd kevésedni a HP-m. Jó, ő kapta. Nagyon kevés a HP-m. Jaj. Kéne hílelni. Azaz. Na és most már nem fog tudni counter-attackolni a többiekkel. Úgyhogy marad a kupírnál. Ja, de ez nem volt jó, mert én következtem hamarabb, és most nem rakta rá a státuszt. Francba. Most majd rá fogja ezek. Hírelek legalább belőle. Mert ez fájni fog, amit most kapok. Igen. Egy körön belül nem nyerek, akkor biztos halál. Konkrétan. Nem tudom átadni neked? Státuszokat? Nem fogom tudni átadni. Hűha. Hát 50-50, hogy túlélem-e Velesszel, Supírnak a híljével, azzal túl fogom élni. Két HP. Jó, most már 6. És megvan. What's going on here? I've just come to work to find all this hustle and bustle. The boss said you asked about me. What is it? Jó, és itt van a Hanya. I'm Victor. The guy from the balcony at the Imperial Hotel. You were there when Ludwig died, weren't you? I remember no such thing. I know you went out with Ludwig. It must have been devastating for you. Once again, I don't know anything. If these drunks here were still standing straight, you'd be sorry. Leave me alone. Oké, nem akarja az igazságot elmondani. Akkor most az ő gondolatait kellene követni. Mi ez itt? Postcard, képeslap. Aha. A Ludwig aláírt valamiféle dokumentumot halála előtt, ezt eddig is tudtuk. És ugye hát Hanya, nem tudom, tehát a nő, az meg látta, és tudja, hol van. És egy kicsit próbálnám meggyőzni, akkor el is mondaná szerintem, mert ő is meg akar szabadulni tőle. Manipuláljuk őt. Once again, I don't know anything. Ó, de hogy nem tudod? És el is fogod nekem mondani. Holding on to that contract weighs heavily on you. It's unbearable, isn't it? It causes you great pain.
Your misery will disappear if you give it to me. You will get your peace, I promise. I can't take it anymore. I can't. It reminds me of what I don't want to remember. I'll give it to you. Helyes. Ide adja. Here, their contract. Thank you. Tell me, what really happened that day? Ludwig and Pietia were both drunk and made a bet. If Ludwig walked on a railing, Pietia would pay him. A lot. Ludwig was confident. He teetered, and... Oké, tehát mind a ketten részlegek voltak, és tettek egy... hát egy bet, fú, minek mondják ezt magyarul, ez a... egyesség, fogadalom? Hogy ha a Ludwig képes végigmenni a korláton, ugye a erkélynek a korlátján, akkor a Petya ad neki sok pénzt. Hát, tudjuk, mi lett a vége. Why didn't you get rid of the contract? You could have destroyed it. I wanted to, but I was afraid Pietia would send someone after me to save himself. The contract is proof of his guilt. But it was my idea for them to sign it. És azért tartotta meg, mert ez a bizonyíték, hogy a bűnösségére a Petyának. Could have gotten married, gotten away. It doesn't matter now. Take it. Jó, tehát akkor mégiscsak a Petyának az oka. Quit chatting. There's beer to be sold. I hope you'll use this contract wisely. What do you mean? Pietia deserves to suffer after what he did. Azt akarja, a Petya szenvedjen. Hát... egyébként megmondom őszintén, nekem se egy szimpatikus alak ez a Petya. Főleg azok után rám küldte a haverjait, hogy verjenek meg engem, nem mintha sikerült volna nekik. Viszont... nagybácsit azért sajnálom, hogy erre rá kellett jönnie, hogy a fia az egy ilyen semmire kellő alak. Ez micsoda? Warren in Russian Pig, fuck off. Oké, valaki nem szírül a nagybácsit, ahogy nézem. Na várjál, most jut eszembe, vagy most fogom így fel, tehát a nagybácsi az egy rendőr lényegében. És most kiderül, hogy pont egy rendőrnek a fia valakit megölt. Igen. Azon aztán tud csámcsogni a sajtó. Ez a rendőrös? Aha. Innen jöttem a játék elején. Prológus után. Tehát amikor valakit toboroznak, akkor három fajta szemét azonnal el kell utasítaniuk. Azokat, akiknek bármiféle kapcsolata van lázadókkal, vagy rendbontókkal, vagy zsidók, vagy pedig Thaumaturge-ök. Az igen. Jut is eszembe egyébként a rácsokról. Az, akivel itt közösen ültünk, az a nő, aki ugye pisztolytöltényeket csempészett, annak a küldéjével amúgy mi van? Nem emlékszem, melyik volt már az a küldi. És közben a saját házamban is van egy viewpont. Storyteller. Hát nem tudom. Lehet később fog majd megint felbukkanni a történetben.
Ezért engedtek egyébként szerintem ki akkor olyan hamar a börtönből, mert ugye a nagybácsim az egy ilyen tehetős ember itt. Hello, Na, Uncle. mondjuk el neki a Oh, rossz wait! Before I forget, you rascal. You didn't confess to your uncle that you recently visited our cells. Ó, nem I is thought tud you were róla, the hogy itt one who had jártunk me a released. börtönben. Hoppá. What? Nonsense. You need to promise it was the last time, you got it? What brings you here? Jó, annyira nem szorott le minket. So what's new, Uncle? Crime the underworld, as usual, thanks. We need to talk about Pietya. Great. Yes, you know what? Let's start walking again. It's kind of stuffy here, you know. And on the bench. Nem akarok I'll itt be able to megbeszélni, think inkább menjünk straight sétálni, about what megvigyünk you le say. valahova. Well, shoot, boy. No matter how much it hurts. Hát ez pedig fájni fog. Le is tagadhatnám egyébként. Hát egyébként a nagybácsi sajnálom, mert neki tényleg rossz hír lesz ez. Viszont maga a Petya, az meg igazából ne legyen már szabadlábon, ha egy ilyen idióta. Mondjuk, hogy egy fogadás miatt volt. Ludwig and Pietya got drunk and they made a bet. Ludwig had to walk on the railing for a large sum of money from Pietya. We know how it ended. Pietya. Pietya. What have you done? És most be is fejezhetnénk a beszédet, vagy odaadhatom neki az egyességet. A szerződést. Hát, ha már eddig elmentünk, akkor odaadom neki. There's one more thing. Evidence. Proof of Pietya's complicity. I believe you should have it. Dönts elő, mit akar vele. That's all, Uncle. Thank you for taking care of that matter. I believe that if your younger self had that kind of support, your life could have been different. Tell me, what will happen to Pietya now? Unfortunately, from what I understand, the Krajewskis have finally agreed to talk to the press. Maybe it's better that way. Don't worry about it. What are you going to do with that contract? What do you think I should do? Hát nem mondom neki, hogy pusztítsa el. Dönts el, mit akarnak vele tenni. I don't know. It's getting late. I'll take a walk and think. Good night. Good night, Uncle. Mennyi expet kaptam érte. Gondolom, mert vége van a küldőnek, ugye? The dust, you shall return. Go to Imperial Hotel to get Svetlana. Ez már egy másik küldi, ugye? Igen, ez most visszament a main questre. Jó, akkor ezt megcsináltuk. Na, azt mondom akkor emberek, hogy szerintem itt lesz a vége a mai résznek. Még megnézem ezt a 2 pontot, ezt mire tudom elkölteni. Perfect planning. Speed up your next action by 1 round. Ó, érdekes. Ezt akkor olyanra kellene rakni, ami egyébként sokáig tartana. Lehet, hogy pont egyébként erre a plandidetekre kellene. Perfect planning. Így.
Ja, várj, nem. Rosszul értelmezem. Tehát nem az lesz a gyorsabb támadás, amire rárakom ezt, hanem a következő, miután ugye ezt elkasztolom. Akkor viszont... Hát... Rakjuk rá akkor erre. A Distractionre. És akkor erre mit kellene rakni? Legyen ez obvious target. Jó. Na akkor, mielőtt még el nem felejtem, egy mentés. 12. immáron. És itt már Velesz van ugye a háttérben. Teljes aranypompájában. Mondjuk az elég creep, hogy ezt a feketék a szemei. Emlékeztet egyébként nem tudom, aki játszotta régen a Star Wars Knights of the Old Republic 2-vel. Ott is ugye a Sith Lordok, akiket ugye a történetben le kellett győzni. Mindig ott álltak ugye a főmenübe, és attól függött, hogy éppen melyik állt a főmenübe, vagy milyen pontját tartotta a történetnek. Arra emlékeztet egyébként most ugye ez, csak itt most a szarutorokkal. Mindig a legutoljára elkapott van a háttérben. Na, ez csak egy kis kikacsintás. Viszont akkor örülök, hogy aki tartott, az nem tartott. Következő alkalommal folytatjuk. Én Masszeg voltam. Sziasztok!